Fejem fölött a nagy gyönyörűség palotájában, jóságos gyökérláma hozzád imádkozom. Vecses tanító, kérlek áldj meg, hogy felismerjem ragyogó buddha természetemet. Ahhoz, hogy kapcsolódjunk magunkhoz, fordítsuk a figyelmünket befelé, fordítsuk a figyelmünket a testünkre. Feel the stillness in your body. Connect with that stillness. Rest in that stillness. Érezzük az elnyugodottságot a testünkben. Kapcsolódjunk ehhez az elnyugodottsághoz, és pihenjünk ebben. Gradually be aware of inner stillness, stillness beyond your body. Fokozatosan legyünk tudatosak a belső elnyugodottságnak, annak az elnyugodottságnak, ami a testen túl van. Now be aware of the silence. Feel the silence. Connect with that silence. Rest in that silence. Most legyünk tudatosak, legyünk tudatában a csendnek. Érezzük a csendet. Kapcsolódjunk ehhez a csendhez. És pihenjünk ebben a csendben.
Gradually feel the inner silence, be aware of the inner silence. Fokozatosan A silence érezzük és legyünk tudatában a belső csendnek. A silence which is not dependent on absence A of sound. létezés csendje. A csend, ami nem a hangok hiányától függ. Mi független a csend a hangok hiányától. Now be aware of the spaciousness of your mind. Most legyünk tudatában a tudatunk terességének. Like being a clear sky. Olyan, mint egy tiszta ég volt. Feeling like clear sky. Úgy érezzük, úgy érződik, mint egy tiszta ég volt. Olyan Gradually rest in that inner sacred space, like a child fokozatosan pihenjünk bele ebbe a benső szent térbe, mint egy gyermek az anyja szerető öleibe megpihen. The inner sacred space is the mother, you are the child. A benső szent tér az anya, és mi vagyunk a gyermek. It's like coming back home. Olyan, mintha hazatérnénk, Connecting to the source. kapcsolódva a forráshoz. Like the child, connecting to the mother,
mint a gyermek, loved, mely az anyjához kapcsolódik, feeling és protected, szeretve érzi magát, feeling sense of érzi az complete, odafigyelést, full, a védelmet, teljesség érzetét éli át. feel that sense of complete, full, nourishing, protected, because you're connected to Érezzük inner ezt a refuge, fajta gondoskodó, the true source of védelmező healing, teljességérzést, miközben a benső menedékhez kapcsolódunk, a gyógyulás igaz forrásához. you're gaining strength, confidence, clarity, Erőt, just for a bizalmat, moment tisztaságot allow merítünk innen. to nourish continuously, and Egy those pillanatig all engedjük, the other people who are hogy ez new folyamatosan here, jöjjön felénk, hogy tápláljon just minket. trust that you are supported És by azok, akik all the újak other most itt, practitioners, csak bízzanak the abba, power of hogy virtues of collective támogatást kapnak practice. minden más You're gyakorlótástól. supported. You allow the Ez a experience közös to kollektív arise. gyakorlatnak az ereje, ami által támogatva vagyunk. Engedjük, hogy megjelenjenek a tapasztalatok. Now, for the moment, reflect in your life. Most As pedig a tekintsünk rá az enlightened leadership, életünkre. if you are in position in your life that you are leading Megvilágosodott vezetés your life, szemszögéből, your family, ha olyan friends, helyzetben vagyunk, hogy vezetők community, vagyunk organization, az your életünkben, a company, családunkban, a barátaink között, egy közösségben, szervezetben, managing group of people, vagy a célunknél. whatever each one of our situation in our life, just for a moment, Több embert kell closer to that, irányítanunk, reflect bármilyen helyzet is legyen ez. Egy pillanatra nézzünk erre rá. Kerüljünk hozzá particularly közelebb, és nézzük meg. a person that you feel who is challenging, difficult, obstacle, block. Különösen nézzünk meg egy olyan szemét, akivel nehézségeink vannak, aki kihívást jelent számunkra, akadályt Some jelent. of you are feeling that, then this is a great opportunity everything what you're feeling, Ha vannak köztük olyanok, akik it's ezt így already érzik, hogy in van you. ilyen That's why személy you're feeling it. az életükben, akkor ez egy It's nagyon, not that person nagyon is jó producing in you. lehetőség. Person, Minden, amit it's like a érzünk, az már secondary ott van cause. bennünk. It's like a Ezt nem a személy It's okozza, hanem triggering bennünk it. van. A személy az egy And what másodlagos you are ok. feeling
ami ezt beindítja, ezeket az érzéseket. Amit érzünk, az a hely, ahol dolgoznunk kell. Egy valódi, spirituális gyakorlat. Ez a személyes aspektusa ennek a munkának. Nézzünk lehetőségként erre, mint a spirituális fejlődés lehetőségeként, inkább így nézzünk rá, mint akadályként. Tegyük tudatossá, és azok, akik úgy érzik, hogy olyan helyzetben vannak, hogy megoldást kell találniuk, egy irányt kell kijelölni, döntést kell hozniuk, de meg vannak ragadva, elakadnak félelem miatt, vagy túlzott remények miatt. Akkor nézzünk rá ezekre. Semmit nem fogunk megítélni, nem manipulálunk itt semmit. Egyszerűen tudatosak szeretnénk lenni arról, hogy ebben a pillanatban mi történik az életünkben. Közelebb próbálunk menni, tisztában elnézni, kapcsolódva a helyet, hogy eltávolodnánk, hogy homályosan látnánk és kapcsolatot vesztenénk. Like in the computer, we'll click different windows, but every now and then you come back to press the home button. A komputernél a különböző ablakokra kattintunk, de mindig visszatérünk a start, az otthon gombhoz. Ez az otthon gomb, ez amikor az elnyugodottság terében vagyunk, amikor a kapcsolódás, tudatosság állapotában van, a belső melegség állapotában vagyunk, csak térjünk ide-vissza. Amint ide visszatértünk, legyünk tudatosak. Legyünk tudatosak erről a szeméről, helyzetről, amivel kapcsolatban kihívásokat, zavart élünk meg. Like wearing glasses, reading glasses, or distant glasses, whatever glasses. Mint hogyha szemüveget, olvasott szemüveget hordanák, vagy másfajta szemüveget. Ha valami nem tiszta, akkor megtisztítjuk, és újra rátekintünk, és most már tisztában látjuk. De ne próbáljunk meg erőltetni, hogy lássunk valamit anélkül, hogy rajtunk lenne a szemüveg. Az, hogy a szemüveg rajtunk van, azt jelenti, hogy hazatértünk. Ebben az elnyugodottságban, terességben, és tudatosságban, és kapcsolódásban vagyunk. Ebben a melegségben. Folytassuk ezt egy picit. From that spacious, luminous, warm place, you look at the person. Ebből a teres, fényes, meleg helyről nézzünk rá erre a személyre.
clear, warm presence. You look at the person, challenging person. Nyitott, tiszta, meleg jelenléttel And you're not labeling nézzük anything. meg ezt a szemét, aki problémát, kihívást You're okoz. open. De nem címkézünk fel semmit, nem You're aware. nyitottak vagyunk, You feel there's a warmth hosting tudatosak vagyunk, person. Same thing with the melegséget, situation. befogadó You're open. melegséget érzünk a You're aware. személy felé, a helyzet felé, és ezt érezzük. Nyitottak vagyunk, tudatosak, és melegséget érzünk. Trying to connect. Megpróbálunk kapcsolódni. As you're trying to connect, you begin to see, feel this person's Ahogy challenge, próbálunk kapcsolódni, this elkezdjük person's pain, meglátni, érezni ennek a this személynek person's a effort, saját kihívásait, ennek a személynek a fájdalmát, ennek a személynek az erőfeszítéseit. When you're aware of that, it's empathy. Continue, Amikor have tudatosak empathy. vagyunk erről, ez az empátia. Feel it. Folytassuk. Folytassuk az empátiával, Now you're érezzük. not feeling, now you're not stuck in your own pain only, but you are aware and feeling somebody else who you did not have connection Most with. nem akadtunk el a saját fájdalmunkba, de tudatosak vagyunk valaki másnak Continue. az érzéseiről, akivel nem voltunk eddig kapcsolatban, akihez nem kapcsolódtunk. Empátiát érzünk. Folytassuk. Allow this sense of warmth, kindness, compassion toward this person. Engedjük, hogy ez a kedvesség, együttérzés, melegség a személy felé megnyilvánuljon, hogy felé áradjon. Just if there is some ideas, like allow it. It's okay. How I can help. How I can help this person. Engedjük és gondolkozzunk, hogy hogyan segíthetek. Hogyan To help the segíthetek ennek az situation. embernek. To help everything. Hogy segítsem a helyzetet, hogy segítsek mindent. Just continue if those you are kind of following the practice, and if this is happening, continue. And those who are others who are more not like a Folytassuk. specific person, but more situation, or trying to find solution, or trying to find a direction, Azoknak, or to try to akik find inkább egy a helyzetre figyelnek most, vagy egy megoldást decision, to make a keresnek, decision, vagy irányt keresnek, and maintain the same way. vagy döntést hozatalhoz Not get keresnek irányt, stuck in that ugyanebben az fear, állapotban maradjanak and ők is. fear and opinion of fear, not get stuck with that Ne hope and akadjunk el a expectations. fájdalomba, Take a break, véleménybe, go back, press the home button,
az elvárások, a reményekbe se akadjunk el. Clean your glasses. Tartsunk egy kis szünetet, és térjünk Find your haza. glasses. Nyomjuk meg a home gombot, az otthon Go gombot. back. Tisztítsuk meg a szemüvegünket, találjuk meg a szemüvegünket, és menjünk vissza. Through stillness, go into that sacred space. Through silence, Elnyugodottságon keresztül into eljutunk that pure a awareness. szent térbe. A csendességen Through keresztül spaciousness, a tiszta go into tudatosságba that jutunk. warmth. A terességen keresztül a napmelegség, a melegségbe megyünk, jutunk. There's so much space, feel it. There's so much light inside, feel it. So much warmth inside, feel it. Mennyi tér, érezzük. So much flexibility, options, feel it. Mennyi kedvesség, érezzük, mennyi melegség belül, mennyi rugalmasság, mennyi választási lehetőség, There érezzük. are much more options than you know, much more solution than you know. Trust that. Sokkal több lehetőség van, mint amit gondolnánk, mint amit ismerünk. Sokkal több megoldás van, mint amit ismerünk. Bízzunk ebbe. Térjünk vissza, haza. And gradually look into the situation. Just feel more space, awareness, Fokozatosan warmth. Look, maybe there are much nézzünk more bele, nézzünk rá erre a helyzetre. options. Érezzünk több teret, tudatosságot, talán Possibility. sokkal több lehetőség van. Választási lehetőség. Lehetőség. Or maybe whatever the decision you have made, you see it's a good decision. You see why it's good. Or maybe Vagy the bármilyen decision you döntést make, is you see hoztunk, it's látjuk, purely hogy ez based on egy jó fear. döntés. Látjuk, hogy ez miért jó döntés. Vagy There's other a options. döntés, amit hozunk, azt látjuk, hogy tisztán csak félelmen alapszik, félelemből fakad. Van más lehetőség, van más opció. Because you are Remélhetőleg clearer. többet That's why és you are tisztábban seeing more látunk. clear. Azért, mert tisztábbak vagyunk, ezért látunk tisztábban.
Okay. So here I wanted to just speak a little bit is that many of us who are, let's say, in Dharma, in the teaching, like in the Buddhist teaching and Buddhist teaching, and any other spiritual tradition that you are in, so basically you are sokaknak a bűntanításokban, a dharma tanításokban, amikor benne vagyunk, elkötelezettek vagyunk a spirituális gyakorlatok iránt, de lehet, hogy nem formálisan követünk bármilyen hagyományt, de ennek ellenére egy mély hitünk van, hogy elköteleződünk egy spirituális életforma mellett, amit spirituális irányzatú szolgálatokban, segítő feladatokban veszünk részt. Különbözőképpen lehet ezt meghatározni, de mindannyiunkban itt van ez, különösen a közösségünkben sokan vagyunk, a dharmát követjük, és tudjuk, hogy mennyire tudunk elkötelezni a formális gyakorlatok iránt. Like what you really think about, like social work, social service, like as a healer, therapist, a teacher, many works that we do probably. A kevésbé formális gyakorlatoknál a fejlődés lassabb lehet. De valójában itt a mindennapi életről van szó, ami sok mindent teszünk, és sok minden, amit teszünk az életünkben. Terápiát, gyógyítók vagyunk, tanítók vagyunk, szociális munkát végzünk. Eznek köze van a szolgálathoz, vagy akár egy üzleti vállalkozásban is, ott is megjelenik a szolgálat irányultság, vagy megközelítés. Hallottam a megvilágosodott gazdaságról is koncepciót. Tehát bármilyen bevétel generálódik, ennek van egy bizonyos fajta visszaosztása a rendszerben, hogy minél többet visszajuttassanak, miközben a szervezetet egészségesen fenntartják. Hát ez egy ilyen mozgó dolog, tehát vissza oda megy, ahol erre szükség van valamilyen értelemben. Ez a nyitottság, megosztás, ez egy olyan megvilágosodott minőség, amit bárhol, bármilyen területen is alkalmazni lehet. Most nagyon fontos megnézni, hogy a mindennapi életünkben milyen fajta szolgálatot végzünk. Ez a mi gyakorlatunk. Hány szangába végeznek önkéntes munkát. Ha nem szolgálatként tekintenek erre, akkor ez nem jó, nem kellemes. Ha szolgálatként kezeljük, akkor ez egy jó dolog, egy ilyen beteljesítő dolog, célt ad az életünknek, amit csinálunk. Mielőtt nyugovóra térünk, csodálatosan érezzük magunkat ettől. Minden szociális munkában, közösségi munkában kihívásokkal szembesülünk, amiről itt a Serenity itteni elvonuláson is beszéltünk.
a kihívásokkal, például ebbe a gyakorlatba az a személy, akit előhoztunk. Én ezt híres személynek írtam. Mindig van valaki, van egy ember, és legtöbbször azt gondoljuk, olyan jó szolgálatot tudnék teljesíteni, hogyha ez az ember nem lenne ott. Igaz? Ez olyan sokkal jobban működne ez a cég, ha ez az ember nem lenne ott. A családban sokkal nagyobb harmónia lenne, ha ez a személy ember nem lenne ott. Tehát az baj, hogy ott van az az ember. Ez egyik lehetséges módja, hogy nézzünk rá, vagy úgy is nézhetünk rá, hogy ez az egyedüli ember, aki megérint minket. Senki másnak nincs ereje ehhez, hogy így megérintsen minket, megmozdasson minket, hogy érezzünk valamit. Csak ennek az embernek van ereje ehhez. Ha jobban megnézzük, ez egy lehetőség. Ha mi oldalunkról nézzük, ez egy lehetőség. Egy karmikus lenyomat. Ez az ember valami olyat ad nekünk, amit senki más nem ad meg nekünk. Egy lehetőséget. Logikusan persze, amit érzünk, frusztráció, düh, minden ilyesmi. Hogyha ezek az érzések nem bennünk lennének, hanem a másik emberből jönnének, akkor nem lenne egy szavam sem. Akkor van jogunk arra, lenne jogunk, hogy okoljuk a másik embert. De nem ez a helyzet. Minden bennünk volt. Ez a személy semmit nem hozott oda, nem tett hozzá. Ez a személy felhozta felszínre ezeket az érzéseket, azokat, amik már ott voltak, és senki másnak nem volt meg az ereje ehhez, hogy ezt megtegye, vagy csak nem tették meg. Tehát, hogyha így nézzük, ilyen nyitott módon nézzünk rá, akkor ez egy nagyszerű lehetőség. És hogy ez egy nagyszerű kihívás. Jobban fókuszálunk a megoldás megtalálására, és nem arra koncentrálunk, nem arra fókuszálunk, hogy ez az ember egy akadály az életünkbe, és kiteszünk rá. És akkor, amikor van erre időnk, akkor hazatérünk. Hát, milyen sokáig fogjuk azt mondatni, hogy ez az ember egy szörnyű, igazán szörnyű, borzasztó, és csak folyamatosan mondjuk, és gondolunk rá, gondolkozunk. Hát, meddig akarjuk ezt csinálni? Nek nincs értelme. Még enélkül is sokkal többet teszünk, ami nem is tudunk róla. Legyünk tudatosak, és tartsunk egy kis szünetet, térjünk haza. Annyiszor, ahányszor kell, és olyan hosszan, amennyire szükség van, térjünk vissza a benső menedékhez, ehhez az elnyugodottsághoz, a térhez, a csendhez és tudatossághoz, a terességhez és a melegséghez, a melegség érzetéhez. Csak térjünk vissza, olyan, mint a szemüveget keressük, vagy megtisztítjuk a szemüvegünket. Visszatérünk, és ránézzünk ismét. Gyakoroljuk a visszatérést, a hazatérést és az újbóli ránézést. Én is nagyon sokszor megtapasztaltam már. You see shifting yourself, not the situation or the person. '
Percenként változik az érzékelésünk. Az érzékelésünk nem fog megváltozni, ha mi nem változunk meg. A félelem egy dolgot néz. Tehát, hogyha nem haladja meg magát a félelem, akkor a félelem ugyanazt fogja nézni. Akkor többet akar. Hogyha nem történik meg ez a felülemelkedés, akkor haza kell térnünk, hogy változás történjen. Nem az helyzetet, vagy az embert kell megváltozni, hanem nekünk kell egy átkapcsolást végeznünk. Ebben a gyakorlatban. Ránézzünk erre az emberre, akivel sok problémánk van. Nem azt mondom, hogy mindenkinek ez a helyzet, de a legtöbb esetben ez a helyzet. Hogy nézzünk erre az emberre. Nagyon nehéz probléma, akadály, nagyon rossz. Milyen gyakran van egy másik ablak arra, hogy mit érez, hogy meglássuk, hogy mit érez az ember. Mi lehet ennek az embernek a pozíciója? Hogyha gondolunk erre, az egy nagyon jó jel. Ha nem gondolunk erre, és észrevesszük, hogy nem gondolunk erre, az szintén egy jó jel. Ez azt jelenti, hogy megnyomtuk a home gombot, és megyünk haza, és ezt ismételjük. És minél többet ismételjük, meg fogunk nyílni. Nyitottabbak leszünk, hogy lássuk, észrevesszük ezt a szemét, és több kapcsolatot érezzünk, elég kapcsolatot érezzünk. Meglássuk annak a személynek a fájdalmát, és a szükségleteit. Amikor ezt meglátjuk, akkor természetes módon fogunk empátiát érezni. Az empátia az együttérzésnek az alapja. Ha nincs empátia, akkor nincs együttérzés. Lehet, hogy a gyakorlatunk megváltozik. A tudat természetében való tartózkodásnak a meditációjából átváltozik. Empátiát fogunk érezni. Azt érezzük, hogyan segíthetünk. Amikor ezek a belső változások megtörténnek, akkor kapcsolódás létrejön, amikor mások fájdalmát érezzük, amikor megoldást keresünk, akkor már a kapcsolat maga megváltozott. Amikor akkor is, hogyha belsőleg érezzük ezt, és külsőleg nem is történt semmi, de akkor is már átalakul, megváltozik a kapcsolat. A kapcsolatok azok belülről változnak, meg nem e-maileken keresztül. E-maileket könnyen lehet írni, de az érzéseket nem könnyű megváltoztatni. Meg kell változtatni. Nem könnyű újra kapcsolódni, vagy kapcsolódni valakihez. Ennek a személynek az érzékelése más lesz. A változás, amit ebben az emberben látni szeretnénk, az már történni fog. Azért a kapcsolódás ereje miatt. Ha nincs kapcsolat, akkor nincs kommunikáció. Legtöbbször próbálunk hatással lenni valakire, kommunikálni. A kapcsolat fájdalom vagy aggodalom miatt nem történik meg, el van záródva. Hogyha egy személlyel ilyen módon dolgozunk, akkor több emberrel is tudunk ilyen módon dolgozni.
Természetesen azt gondolják sokan, hogy ennek de jó, ez így, ennek van értelme, de mégis mit csinálják, még ez az ember mindig ott van. Ott van, de most már más. Tegyük meg a legjobbat. Ha van kapcsolat, nyitottság, ahonnan a döntések jönnek, akkor sokkal jobb a helyzet, mint hogyha kapcsolatmentesség van, és a tudatosság hiánya. És bármilyen döntéseket hozunk, és mondjuk, hogy ez a legjobb, amit tehetünk, és ezzel megbékélek. Csak fogadjuk el a tényt, és legyünk szabadak. Ugyanez a helyzet egy szituációra vonatkozó a szolgálattal kapcsolatos szituációkban sokszor döntéseket kell hoznunk. Sok döntés. Ha ránézzünk ezekre a régi, korábbi döntésekre, és sok ember a félelemen alapuló döntéseket hoz, vagy pedig túlzott reményeken alapuló döntéseket. Ezeknek ugyanaz hasonló az eredménye. Mivel mind a kettő elakadottságot jelez. Ha nyitottság alapján történik a döntéshozatal, ha nem vagyunk magunkkal annyira elfoglalva, és sokkal tudatosabbak vagyunk mások iránt, sokkal szolgálatorientáltabbak, a kollektív célt szem előtt tartva. Mint a saját félelmeinket és reményeinket, és különösen a személyes félelmeinket és reményeinket szem előtt tartva. És a belső térből, tudatosságból és melegségből fog jönni ennek a nyitott döntéshozatalnak a képessége. Tér, tudatosság, melegség. Erről nagyon sok órányi YouTube videó található. Hányszor, mindig gondolok arra gondolok, hogy hányszor kell még ilyen videókat feltölteni, annyi van elérhető. Maybe you're hitting here and hitting there, and I happen to hit one of the long meditation session and sit with that. Maybe if one will not click, some of them might click you, you know. So annyi lehetőségünk van az életben arra, hogy szolgálatot teljesítsünk egy közösségbe, és ez a szolgálat a közösségbe egyértelműen gyakorlat. Ezt szeretném kiemelni. Ez egyértelműen gyakorlat számunkra. Mi az, ami ezt gyakorlattá tesz, és mi az, ami nem teszi gyakorlattá. Mik ezek? Ez fontos. A munka maga. Itt van például, hogy 1000 oldalt le kell fénymásolni. Azt gondoljuk, hogy ez szolgálat. Csak azért, mert ezt elvégeztük. Ez lehet, hogy szolgálat, de nem annyira jó. De bármilyen helyzetben, ami velünk kapcsolatos, ami azt követeli meg, hogy nyitottak legyünk valaki iránt. Ez az érdekes rész, nem a fénymásolás. Lehet, hogy a fénymásolás is. Meg kell csinálnom a fénymásolást, de inkább a gombába ülök.
fénymásolás, vagy üljek a gombába. Szolgálat. Ki az, aki ülni akar a gombába? És egy adott pontán a fénymásolást a 3 érzésével végzed el, és azt érzed, hogy szolgálatot teljesítesz, mindegy, hogy mi az. Ez az a pillanat, amikor megtörténik a gyakorlás. Nem a fénymásolás közben. Szolgálatban sok olyan helyzettel találkozunk, amik kihívást jelentenek, és a kihívás minden pillanatát gyakorlatba fordíthatjuk át. Ez a szolgálat és a dharma gyakorlás. Érthető? There might be something that I don't know, Hát, hogy szeretünk mosogatni. or something like that. But if you know washing dishes, your husband, your wife, your partner, it just makes somebody happy. So just the image of I'm trying to make somebody happy. I'm trying to. Tehát, hogyha valakiért tesszük ezt, és azért tesszük ezt, hogy a feleségünket, a férjünket boldogá tegyük, akkor nem a piszkos edényeket látjuk, hanem azért tesszük, hogy a másik boldog legyen. És látjuk, hogy valaki mosolyog. Ez egy jó dolog. Látjuk, hogy valakinek javára válik. Valaki segítséget kap, ez egy jó dolog, és inkább erre fókuszálunk. So basically this our services, it's really szolgálat egyetemben gyakorlat, de csak akkor válik gyakorlattá, amikor a kihívásokat gyakorlattá tudjuk átalakítani. És valójában spirituális gyakorlattá válik. Egy ilyen nyerő-nyerő helyzet, amikor a dolgokat elvégezzük. Nem akarjuk úgy elvégezni a dolgokat, hogy nem fejlődünk. Tehát, hogy valakinek ez javára válik, de nekünk nem. Mi is azt akarjuk, hogy másokkal együtt fejlődjünk. Minden. Maybe you're getting, if you're going into the cave, maybe you feel some growth and development inside yourself, but you're not really so much benefiting others except your visualizations. Lehet, hogy nagyszerű vizualizációkat végzünk, és úgy érezzük, hogy fejlődünk, de másoknak ez nem válik javára. Ez is egy lehetséges út, biztos. Make sure your supper doesn't get eaten by mouse. Mikor mindezt a barlangből becsináljuk, csak azon aggódunk. Nehogy bejöjjön egy érzőlény, például egy egér. Kérdéseket várok, hogyha vannak. Itt vagyok a Szerevet-Pirincsben, egy nagyon-nagyon gyönyörű hely. Sokan nem voltatok itt. Szeretnénk meghívni titeket ide. Ezen a nyáron.
2 hetes Some of you have 2 elvonulás weeks retreat lesz, here, álomjoga, sleep yoga practice. So you can come és and have jöhettek, a lot of meghívunk rest and titeket egy sleep csomó here. pihentető alvásba lehet It's a good részletek, place ez to egy sleep. nagyszerű hely az alvásra. Okay, so yeah. Thank you. No, if any of you have some questions. Bárkinek van kérdés? So, Várom. yeah. Yeah, so this is the question about, Mary, an audience here, long time Azzal ago, kapcsolatos, hogy itt a résztvevők közül valaki abba hagyta a munkát, ott hagyott egy munkahelyet, ahol nem értette. So basically that tehát ott hagytak egy jó helyet, ahol jól érezték magukat, de mégis ott maradtak emberek, akikkel valamiféle problémájuk maradt, akik tehát eljöttek egy helyre, egy munkahelyről, és ott maradtak emberekkel, akikkel problémájuk van. De magunknak és másoknak a megbocsájtása, változunk, fontos. Ha ránézünk valakire, 10-20 évvel ezelőtt valakire, valaki valami rosszat csinál. Emlékszünk erre. Emlékszünk arra, hogy valaki nagyon borzasztóan viselkedett. 20 évvel ezelőtt még szörnyűbben viselkedett. Milyen rég volt ez, 10-20-30 éve? És mi tudatunkban ugyanazt az embert látjuk. Elképesztő. Ugyanazt az embert. Fizikailag, ahogy mozog, ahogy beszél, mindig 30 évvel fiatalabbnak látjuk, vagy 10 évvel fiatalabbnak. Megakadtunk ott azzal a személlyel. Gondoljunk erre. Mind a két irányban. Mi gondolunk így valakire, vagy ránk gondolnak így. A dolgok változnak. Fontos ebben a helyzetben az, hogy megbocsájtunk másoknak, ne gondoljunk magunkra. Azokat az emlékeket, amik bennünk vannak másokról, csak hagyjuk el most, ebben a pillanatban. Töröljük ezeket az emlékeket. Valaki más is így gondol rólunk. 10 évvel ezelőtt tehetünk valami szörnyű dolgot, vagy régebben. Követünk el hibákat. De ez nem olyan nagyon rossz dolog. Nem olyan dolog, ami ilyen sokáig kell tartogatnunk, vagy és valaki meg mindig így áll hozzá. Szörnyen gondolunk valakire, hogy az a személy, hogy ismerem 30 éve.
30 évvel ezelőttről. A 30 évvel ezelőtt másmilyen volt, mint most. I'm not the same person anymore. You didn't hang out with me. You're unlucky. You didn't hang out with me. You're a totally different person. You would be luckier to hang out with me and not that person. So, Próbáljunk így gondolni erre. Próbáljunk meg úgy gondolni, hogy más is így tekinthet ránk. Tehát próbáljuk meg azonnal megbocsátani. So I think in a way, the answer here is a válasz itt, hogy bocsássunk meg mindenkinek, akik a mi tudatunkba ragadtak, engedjük el őket. Eznek az az oka, hogy mi is azt akarjuk, hogy ők ugyanígy érezzenek. Azt akarom, hogy felejtsenek el. Én is elfeledkezek róluk. Igen, reverse logika. Mind a két oldal megnyomja a törlésgombot. Sok-sok törlésgombot. Olyan sokkal nagyobb tér nyílik meg. Teljes szekció kiürül. Hogyan kezeljünk mérges vevőket és mérges főnököt? Erre nincs specifikus szutra. Az a szutra, ami arra vonatkozik, hogyan kezeljük a mérges főnököt. Vagy nincs tantrája a mérges vásárlóknak kezelésének. Apple boltban jártam a minap. Apple store, computer Apple store. And I saw this right next to me because we have to wait, and I saw this right guy next to me. He was. Ott állt mellettem egy ember, láttam rajta. Nagyon. Majdnem kész volt felrobbanni. Valószínűleg valakivel verekedett, mert mindenféle sérülések voltak a szemén. Érezhető volt a harag, ami jött belőle. De ami jó volt, hogy nagyon odafigyelt a beszédére. Érezhető volt, de nem. És közeladó már több emberrel foglalkozott, aztán ezzel a férfival kellett beszélnie. Azt mondta, hogy mi a problémája, különböző szavakat használ. Ezzel nagyon jól kezelte, nagyon jó volt. Nem kapcsolódott a mérgéhez, a fájdalmához ennek az embernek. A vevőre fókuszált, akivel dolgozik. Nagyon világosan elmondta az instrukciókat. Nagyon odafigyelő volt. Nagyon tisztán. Amikor egy főnök vagy egy vevő van, nem a kezelőjük, a nem terápiát folytatunk velük. Nem próbáljuk meg helyrehúzni a dolgokat. És az igazság,
Nem tudjuk, hogy mi a helyzet ezzel a vevővel. Lehet, hogy elveszítette a gyerekét, vagy valami történt vele. Nem tudjuk, hogy milyen történet áll mögött, a vevő mögött. Adjuk meg a teret, kivéve, hogyha ez az ember meg akar minket ütni. Adjunk nekik teret. Everything what has to do with you, with them, do your best to handle it. Beyond that, their anger, az ő dolgok. Adjuk meg neki a teret. Just give them the space. Én ezt tenném. I think that's what I would do. You're not trying to, nem próbálna meg megítélni. Judge them. Of course, we end up judging like hogy vegyük észre, hogyha ítélkezni próbálunk. And the moment you not judge, ha ez nem sikerül, akkor nyomjuk meg a home gombot, és nem az ő home gombjukat. Okay, last one. Utolsó kérdés. So what to do? Is it like? So how to prevent exploiting? Hogyan lehet megelőzni azt, hogy valakinek a kedvességét kihasználja valaki? Yeah, so I think if you are aware, ha tudatosak vagyunk, hogy valaki kihasználja a kedvességünket, ahogy tudatosak vagyunk, tartsunk távolságot, adjunk teret, védjük magunkat. Whatever you need in that situation, it need to protect and need to keep distance. Távolságot kell tartani, és teret kell tartani, adni ebben a helyzetben. Okay, so we will do felajánlást fogjuk elmondani. A 3 kapon át felhalmozott tiszta erényeimet felajánlom a 3 birodalom lényei javára. Teljesen tisztuljanak meg a 3 felgyülemlett méregtől, és gyorsan érjék el a tökéletes felébredettség 3 testét. Köszönöm. Thank you. Köszönjük, hogy itt voltatok velünk. A webcast az április 9-én, a tanítássorozat április 9-én, tehát jövő héten folytatódik, szintén 9 órától.
és itt a tolmács csatornán fogjátok tudni követni. Köszönjük, minden jót nektek!